Nem vágod? Mondom, hogy nem. Mit nem értesz? A számokat. A számokat? Igen. Tudod mit? Te egy rohadt nagy seggfej vagy. A lista tök világos. Rajta van az összes kocsi típus, mellette egy sebesség. Ez nem játék, te állat. Nincs más lehetőség, érted? Elsőre kell megcsinálni. Mikor összetöröd a kocsit, olyan gyorsan kell menni, hogy az totál káros legyen. Ha nem totál kárra töröd, a biztosító nem fizet. És ha nem fizetnek, cseszheted. A sebesség a listán a tuti dolog, az a te biztosításod. És mi van, ha gyorsabb a sebesség? Hát akkor halott vagy. Az van. Hogy tetszett, Doki? Valami ilyesmit akartál, ugye? Megcsinálom még egyszer, Doki! Jól van. Kutya bajom, Dokikám. Most ezt a veszélyes dolgot csinált. Ha tudtam volna, hogy így akar jelentézni dolgot, nem adtam volna magának megbízást. Na ide, figyelj, Dokikám. Rettenetesen összetörhette volna. Figyelj, Doki! Ha én egyszer elmegyek hozzád, és fájni fog a fogam, nem fogok tanácsokat osztogatni, érted? Ne tudjon vala dolgom, mint én! Nem úgy érted. Tudom. Tudom. Na. Beszélgessünk a lényről, jó? Persze. Megkaphatnám, Dokika. Hogy nem? Biztos minden rendben van? Bazd meg, az lehetetlen, az teljesen lehetetlen, bazd meg. Nézd meg. Otthon vagyok, úgy szemetek, hogy ne figyelj, bazd meg. Különben is, hogy felesz, hogy szar. Akkor mi zobálod, ha? Hát milyen szart hozol ide csak? Te kérted. Mondom. Legyen mindig előtted. 133 kilométeres sebességgel ütköztünk be. Az meg ezt én nem szopom be. De miért hazudnánk mi? Mondja már meg, hogy miért hazudna, én ezt nem hiszem. Mindig az a bazd meg. Mit basszak meg, te hülye? Mi az, hogy mit basszál meg? Semmit nem basszál meg. Tudod, mit csinálját te? Téged, mi örülnének, hülye. Persze.
ezt nem szoktam. Nagyon már inkább azt mondd meg, hogy hogy kell a telefont használni. Hm? Nem valószínű. Kell ejteni valamit? 20 éve ezt használom. Nem 20 éve, most akarom használni. Kell ejteni valamit? Bazd meg! Bazd meg, az lehetetlen. De most bazd meg, figyelj már, miért hazudnék neked? Bazd meg, az lehetetlen. Ide figyelj! Volkswagen Golf, azt mondom, hogy lehet. Nem valószínű, bazd meg, de lehet. De akkor is csak, ha négy ajtós nagy Volkswagen. Faszfej. Dolgoznál. Közöd? Hm? Mi? Közöd hozzá? Valami? Ködöd? Na, de tudod mit akarsz? Az agyad ködös öregem. Na, mondok neked valamit. Te közöd hozzám! Neked inkább rakni kéne valamit a mágiára, mert itt tudod, hogy érzem magam bazdmeg, mint a kriptába. Hát azért ott még nem tartunk. Nézd meg! Látszik a lehet. A földgyúl azt, te hülye is elégsz. Ott még nem tartunk. Élni szeretnél, élni, és neki menni a falnak, te fasz! Neki, minden nap neki menni a falnak! Peugeot 205-ösebb, bazd meg, az lehet. De miért hazudnánk, mi? Faszom tudja, de én ezt nem hiszem el. Miért nem, bazd meg? Akkor mondd meg nekem, hogy miért nem hiszem. Nem állj be, de ne ugassál, bazd meg, te telefonáljál. Lada, faszfej. Ugassál, érted? Lada, sőt, neked a Lada nem is jó, bazd meg. Tudod, mi neked a jó? A Zsiguli, mert az hozzád való, a korodhoz. 42 év van. Figyelj, bazd meg, te kusszor, jöjj már, gyere vissza, mi a innen, bazd meg. Tudod, miért vagy te múmia, bazd meg? Azért, mert már a töködet már teljesen bepújázták. Azért. A katéteren keresztül pisil. És még ő magyarázzak meg a fiatal. Még hogy nyíkhaj. Te vagy a nyíkhaj, bazd meg. Na, jó reggel. Hm? Nem felejtettél valamit? Mi az, hogy ott van a tetthelyen? A néhai autód. Ha? Csak a fizetés, az maradt el, igen. Pontosan? Hm? Mire irigykednék, bazd meg? Én nem irigykedek, bazd meg, idejél már! Mire irigykednék? Én sajnálom, bazd meg! Ne sajnáljál! Én sajnálom, ez az új kezelet, kicsit össze van szóval. Engem sajnáljál! Azon ne haragudjál! Mindenked ásolja, bazd meg! Hát most mondok neked valamit. Addig, amíg te párnába dugtad a fejedet, bazd meg, mert elmenekültél ott a nagy tartomástól, addig én ott szobroztam, mert arról volt szó, hogy odahozod a zsetont, nem? Ez az új generáció, mi? Minden nap öngyilkosok lesznek. Ezzel szemben én hány éves vagyok, bazd meg, azt mondd meg, hány éves vagyok ki? Hány éves vagyok, bazd meg? Én féláron megcsináltam neked, ezt senki másnak nem csinálnám meg, neked is csak azért csináltam meg, mert azt mondta egy haverom, hogy neked csináljam meg féláron. Tudod? Nem vagy te olyan jó fickó. Hány éves vagyok, azt mondd meg, bazd meg, nem az. Milyen 120 te? Macska Jancsi, hülye gyerek. 42 éves vagyok, bazd meg. Igen, és ez mi a lófasz számít? Mit nem számít? Ő hány éves, bazd meg? Hány éves vagy? 24, 25 éves? Ha annyi vagyok, és meg fogsz dögleni. Mi a faszt érdekel? Nem fogod megírni a 30 évet, mert megdög lesz. Ne pofázz! A kurva életben. Én 20 évet csinálom ezt, én tudom, hogy milyen erről hány méter. És akkor? Én nem megyek, mint a barom. Én nem hibáz. Ne lassú vagy, bazd meg, azért. Én nem lassú vagyok, pontos vagyok. Vintessége. 30-40-nel lassabb, amíg bele, mint le. Annyival megyek bele, bazd meg, amennyivel kell. Mert nem akarok úgy kinézni, mint te, bazd meg. Össze vagy drótozva. Figyelj ide! Nem úgy van, mert nem te diktálsz. Mondok neked valamit. Mi az? Mi az, hogy nincs jól összetörve, bazd meg? Hát ne haragudj, figyelj ide! Nekem ez nem az első autó, nem is a második. Menj a fenébe! Tudod, mit mondok neked? Az autó művészén van összetörve, tudod? És hogyha te belepofázol, bazd meg, akkor majd csináld meg magadnak máskor úgy, ahogy akarod. Féláron. Én nem arról beszélek, hogy szép vagy nem szép. Össze van drótozva, bazd meg. Kijön majd a tolókocsival, avval is majd 130-szal. Neked már nem minden. A tolókocsival, mi bazd meg, majd ezzel jöttök. Mi a baj? Te vagy a Mr. Universe? Micsoda? Miről beszélsz? Te mi a faszomnak ugatsz bele, bazd? Te nem is értesz hozzá! Te vagy a Barbie! Te mi a faszomnak ugatsz bele, azt mondd meg! Te vagy a Barbie! Milyen Barbie? Miről beszélsz, bazd meg? Miért ugatsz bele? Te végig ugatsz itt hülyeséget, csiga! Mi vagy te, univerzum? Nem tudom, hogy jön ez ide? Nem ugatsz vissza! Azt mondtam, hogy ide jössz, bazd meg! Nincs este! És nem reggel! Hanem most! Ne pofázz! Azt mondtam, hogy elindulsz, leszámolod a zsét a markomba, mert én ezt nem így szoktam csinálni. Tudod? Büdös bunkó. Paraszt. Vagy meg. Na, erre összetöri a poharat.
akkor azt mondja neki a Béla. Béla? Béla, Béla, ez volt a neve, Béla. Béla, na. Béla, Béla volt. Béla, Béla volt, mert megölték, azért volt? Megölték, bassz meg, de ez a sztori vége, hagyd fejezzem már be, jó? Na, tehát, azt mondja neki akkor a Béla. Ide figyelj, Ricsikém, menjél már ki a klotyóba, jó? Kivettek a klotyóba, és elintéztek egymást, annyi. Igen. És? Semmi? Érdekel? Na szóval. Ricsi feláll, Béla követi. Teljesen eldurult az arcot, mind a kettő majd megbolondult. Közt nem dohányzom. Most jön a vicc, figyelj! Ricsi megáll a klotyó ajtóban, Béla mögötte, elővesz egy 357-es magnumot, oda teszi a fejéhez. Baszd meg! Jövő, jövő, jövő. Bocs, baszd meg, bocs. És? Fejbe lőtte, baszd meg, fejbe lőtte. Ki csinálta mindenki előtte? Kibölt meg. Mi baszd meg? Hé, hey, Charlie! Adj egy sört, légy szíves. Ha így kell? Nem kell, holnap majd iszom. Bejössz holnap? Ugye, nem mehetsz fel így. Fejezd be a történet, de kíváncsi vagyok a végére. Na, holnap elmondom, jó? Fel, Charlie! Fickó hagyott valami telefonszámot. Igen. De nem mondott sokat. Nem mondta, hogy milyen autóról, vagy milyen biztosításról van szó. Hogy nézett ki? Mint akinek sok pénz kell. Kurva életben. Rossz a lista, ki kell cserélni. Ki kell javítani. Ki jött rá? Virgil. Virgil. Te tudtad? Mhm. Fal? Villanyosztok. Milyen autó? Lada. Mercedes lenne, vagy BMW, akkor értenéd, de egy szar ladán semmi pénz nincs benne. Itt a lista. Itt a rész. Nissan. Mercedes. Lada. 102. A sebesség? 102. Hogy mi van, bazd meg? Ha mi van? Hol az új lista? Hol az új sebesség? Hol az új sebesség? A faszom otthon van, a szobámban nem hoztam el, minek hoztam volna el, nem dolgozom, bazd meg! Elnézd a picsába, bazd meg! Ha nem dolgozom, minek hoztam be? Anyádat, a jó kurva anyádat! Ne nyomj, bazd meg, nyomj, nem kell! Ide figyelj, bazd meg! Ha ma este kifogok egy ladát, akkor mit csinálja, bazd meg? Te tudod a javított listát, és nem hoztad el, bazd meg! Nem vállalod el a melót, én már hátek óta nem dolgozom, két vagy a lábam, bazd meg! A kurva anyádat. Mi van? Lemaradtunk. A régi autó meg van új autó. Valamelyikben van légzsák, valamelyikben nincsen. Valaminek működik a biztonsági öve, valamelyiknek nem működik. Ide figyelj, egy kurva kilométerrel gyorsabban megyünk, a kibaszott falnak baszhatjuk az egészet. Itt van, tessék, itt van Virgil. Na. Virgil. Holnap rehozod a listát. Mi van? Holnapra elhozom a listát, érted? Légy szíves. Igen, elhozom a listát. Bocs. Amikám, írd már fel, jó, majd holnap jönnek. Mi lenne a fizetnél? Majd fizetek, jó? Hogyha majd dolgozom. Hetek óta nem dolgozom, tudod, Charlie? Hetek óta nem dolgozom, és szétment a lábam, majdnem a prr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 
Ilyen tűrő.
Jó estét, szantuszorat keresem. Igen, köszönöm. Halló? Szantusz úr? Jó estét! Igen, én vagyok. Hallom, keresett a bárban. Igen. Nyugodjon meg, minden rendben lesz. Minden rendben lesz. Nyugi, nyugi. Igen. Értem. Szantusz úr, egészen pontosan hol áll az autó? Aha. Jó. Igen, és milyen öreg az autó? Aha. Biztosítása milyen? Ha, szuper. Rendben. Akkor csak az? Hagyja a kormány fölött a napellenző, rendben? Igen. Minden rendben lesz, ne aggódjon, nyugi. Elnézést, Szantusz úr, nem értettem pontosan, milyen típusú autóról van szó. Igen, itt vagyok, igen. Rendben, igen, rendben. A helyszín tudja, ugye? Igen. Fél óra múlva. Rendben. Charlie. A klotyot megcsináltad? Ja. Jó. Ne dolgozzál ma este. Menj haza. Menj haza. Hallod, menj haza. Hát itt azt a kibaszott téglát, Charlie. Azt a kibaszott téglát, Charlie. Ezt nem hallom. Charlie, hadd itt a téglát, hallod.
Thank you.
I don't know.